Mit is már velünk szemben, Horthy Zoltán és Bella Péter. Isten hozott benneteket, szervusztok! Nagyon Isten hozott! Zoltán, azt hiszem, hogy érdemes azt elmondani, hogy te most már lassan 2 évtizede népmesemondással foglalkozol. Hát, hál' Istennek, hál' Istennek. Isten ezt megadta. És mondtad is egyik interjútban, hogy a népmesemondóban, a mesemondóban már ott van a mese. Ezt hogyan kell érteni? Sokan mesélhetnek, mindenki mesélhet, és jó is, ha mesél. De a mesemondóban van egy olyan belső késztetés, hogy mindenképpen meséljen és alakítsa a meséket a saját arcára is egy kicsit. Úgyhogy a mesemondóban ott van a mese, és ezt ő alakítja ki. Én ezt így gondoltam. És Péter Zoltán, ti mióta dolgoztok így együtt a mesemondásban? Elég régóta zenének neki a mese alá. Ez egy érdekes kombináció, nem tudom, hogy te hallottam már ilyet esetleg korábbra, vagy nem, én sem. Ez gyakori egyébként, hogy a népmesemondó mellé társul egy zenész? A klasszikus mesélésben ez nem volt jellemző, de hát a mai felgyorsult világban, amikor mindenki akciót vár 35 másodpercenként, a klasszikus mesemondás, hogy közelebb tudjuk vinni a közönséghez, 20 évvel ezelőtt úgy éreztem, hogy szükséges az, hogy legyen, törjük meg a folyamatos szöveget, és egy kis zene legyen benne, egy kis tánc, és valójában mi a Görömbő kompániával úgy mesélünk, hogy a közönséget bevonjuk a mesékbe, és a zene és a tánc fontos része a mesék. És ugye tekerődlantról beszélünk, ugye Péter, ami hát egy izgalmas hangszer. Igen, én is pont kérdezni szerettem volna, hogy lehet egy kicsit bemutatni ezt az eszközt. Valóban, igazából tekerő és nem tekerő, mert nem lant alakú, az alja az lapos. Uh-huh. És egy egész zenekar benne van, bele van rejtve, nem mutassam gyorsan? Abszolút. Van egy dallam, megtekerem ezt a hajtókart, megtekerem egy fakorongot, mint egy vonó, egy körvonóval játszik rajta, és ezeket hangolni, mint a gitár, vagy bármilyen vonós hangszerem. Van egy dallam, a primásom. Ez van egy hangja alatt. Elég hangos, nem kell hozzá hangosítás. Van egy másik, ez ott a primás, a vonózenekarban. Van egy másik, a bőgőhúr, ami csak bőg alatta, ezért gurdon hangszer. És van egy másik, ami nagyon fontos ritmust adja az egész. Ezért mondták régen. De picike falapocska üti ezt a hangot, és ez adja hozzá a ritmust. És akkor így áll össze a mese is egyébként. Zene és mese. Mit mondanátok, hogy mi a népmese mondásnak legnagyobb értéke, legnagyobb kincse, legnagyobb ajándékja a nézőközönség számára, illetve a mesemondó számára? Hát a mesemondó számára az az élmény, hogy tudod hatni a hallgatóságra. A hallgatóságnak pedig én azt hiszem a mai világban egy nagyon fontos segítség abban, hogy megmaradjunk embernek, hogy a fantáziánk elinduljon. Amikor mindent képileg megkapunk, nem kell semmit elképzelni, nem kell hozzágondolni, minden panelekből van, akkor a mesemondás, a szóbeli mesemondás, az segít abban, hogy emberek maradjunk, és a gyerekeink emberek legyenek. Te kifejezetten ki is emelted egyébként, hogy annó, hogy mekkora szerepe van a közönségnek ugye a mesemondásban, hiszen igazából a közönség az, aki, mondom, hogy ez egy bizonyos szempontból alakítja is, formálja azt, hogy milyen is lesz ez ennek a mesemondásnak az eredménye, vagy a... Mindenképpen, hiszen a hagyományos mesemondásban a hallgatóság az bele-bele szólt a mesélőnek a meséjébe. Az nem úgy volt, múltkor nem így mondtad, nem hiszem, és erre reagálnia kellett a mesemondónak. Ez a különbség egy előadó művész szerintem és egy mesemondó között, hogy a mesemondóknak, azoknak mindig aktuálisan és azonnal kell reagálni, nem egyszerűen elmondani a mesét. És hogy beszéltünk itt a felgyorsuló világról, beszéltünk itt, te legalábbis, amit én olvastam veled interjút Zoltán, tehát kifejezetten ki is emelted, hogy hát nehéz a képernyőt helyettesíteni sokszor, ugye? Mert hogy ott nem csak meséket néznek a gyerekek, a felnőttek egyaránt, hiszen a mesék nem csak gyerekeknek szólnak, de azért azzal nehéz úgy felvenni a versenyt. Hát az a tapasztalat, hogyha az embernek sikerül jól megszólítani akár a gyerekeket, akár a felnőtteket, akkor szerencsére nagyon hamar visszatérnek a mesehallgatáshoz. És élményként élik meg a mesélést, és megjelenik valahol a fejükben, valahol előttük, a lelkükben megjelennek azok a szereplők, akikről mesélünk. Minél többet mesélnénk, minél több lehetőség lenne erre, minél többször kapcsolnák ki a szülők a televíziót, és vennék elő akár a mesekönyvet, vagy mondanák mesekönyv nélkül azokat a meséket, annál többet segítenének a gyerekeiknek, segítenének saját maguknak. Mit tesz egy jó mesemondót jó mesemondóban?
Ezért a magyar történelemben azért a népmeséknek nagy szerepe van. Mondom, a mesemondóknak meg azt gondolom, hogy ilyen szempontból, mint egyfajta, hát nem tudom, kihangosítója ezeknek a meséknek, vagy egyfajta eszköze az Jóisten kezében, hogy ezeket a meséket adják tovább. Hát egy belső indítatás mindenképpen kell hozzá, egy a Jóistentől való kegyelem, egy adottság kell hozzá, és kell hozzá közönség. És nincs olyan mesemondó, aki mindenkinek jó. Tehát a legjobb mesemondó is van, akinek nem tetszik, van, aki nem szereti. Úgyhogy mindenkinek megvan a maga közössége, és ezért volt az, hogy egy-egy közösségnek volt saját mesemondója, egy-egy közösségen belül előtérbe került az az ember, aki jól tudott mesélni, az volt az övéké. Lehet, hogy ez egy másik közösségben nem felelt volna meg. Hogy mitől lesz valaki igazán jó mesemondó? Talán attól, hogyha képes figyelni a közönségre, képes alakítani magát és a meséket. Hát akkor ezt mindjárt látjuk is, hogy Zoltán égítesek erre. Feladhatok saját magatoknak ezt a leckét. Annyit, hogy mondjuk el, hogy milyen meséket hallhatnak majd itt a nézőink, gyerekek egyaránt. Hát egyetlen egy mesét hoztunk, ami nem mese. Nem mesét hoztunk, hanem egy igaz történetet, mert én azt mondom, hogy a mesék, a klasszikus, a hagyományos mesék jelentős része a valóságot tükrözi vissza a lelkünkbe, és ez amit elhoztunk, ez a történet, ez a valóság. Ez maga a valóság. No, hát igen, azt gondolom, hogy a valóságot talán a legjobb, a valós történetek azok szólnak a legjobban. Isten, jó napot! Jó napot! Azért jöttünk, hogy így karácsony előtt az adventi készülődésbe hozzunk nektek egy mesét. De nem is mese, amit mondunk, tiszta igaz történet, tudjátok? Nem most esett? Több mint 2000 esztendeje volt. Volt egyszer egy hatalmas császár. Úgy hitták, Augustus császár. Nem július volt, nem szeptember, eppeg augusztusnak hitták. Ennek akkora országja volt, tudjátok meg, hogy mikor a napocska, Isten napocskája felkelt az egyik végébe, hogy által menjen az ország felett, hát mire a túl végébe ért, úgy elfáradt, le kellett feküdjék. De ez a császár csak olyan volt, mint a mája. Feszt azon járatta az eszit, hogy megfizeti ki a népek, ami neki jár, megadják ki az adót. És ez a kicsi gondolat úgy bejtette magát a fejébe, hogy se éjjel, se nappala nem volt. Hanem egyszer kattant az eszekereke. Megállj te! Eszekkel számoljuk őket, és ha esze számoltuk, tudjuk, mennyit kell fizessenek. Hamar hívatta a legjobb katonáját, és mondta néki, no kicsi katoná, eridj az országba, vidd meg a hírit a népeknek. Eszekkel számlátassanak, és ki hol született, oda menjék beiratkozni. Felült a katona a lovára, megsorkantyúzta, s ment. Nagyvárosból kisfaluba, kisfaluból tanyákra. A bért egy-egy helyre megállott a főtérem, meghőkölte a lovát, mondta, hey! Körbenezett, megköszörítte a torkát, és felhangon mondta. Halljátok emberek, hozt tizente Augustus császár, eszekkel számlátossatok, és ki hol született, oda menjék beiratkozni. A népek csak legyintettek. Ha menjetek katonát, mit születtünk, ahová menjünk? És a katona ült a lován, sorkontyús, ment tovább, vitte a hír. És hát egyszer csak beért egy kicsi városkába. Meghőkölte ott is a lovat. Hő! Körbenezett, megköszörítte a torkát. És felhangon hirdette. Halljátok, názáretiek! Mert éppen Názáret városába ment. Azt tizente Augustus császár, eszekkel számolgatassatok. És ki hol született, oda menjék beiratkozni. Hát a názáretiek, csak mind intettek, menj el katonát, mi itt születtünk, hova menjünk beiratkozni. Hanem volt egy ember, aki megszomorodott. Mikor meghallotta a hírt, olyan bánat esett rá,
és nem egyéb volt ő, mint József a názáreti ács. Nem maga miatt búsult. Azért búsult, mert az ő kicsi felesége, Mária, az Istentől megáldott állapotban volt, és kicsi bubát vártak, és nem sok idő kellett, hogy megszülessék a gyermek. És ő, József, nem itt született. Messzi városkába, Betlehembe, Dávidnak városába. És a parancs szerint oda kell menni beiratkozni. Hogy menjünk mi oda? Ment is nagy bánatosan, ment Máriához. Mondta, jaj, Mária, nagy baj van. Mi baj van, József kérdezte. Meg kell számláltassunk. De hát az nem fáj, az nem fáj. De oda kell menni beiratkozni, hol születtem. Meghallotta Mária, ő is nagyon szomorú lett. Ej, hogy menjünk olyan messzi útra, József? De a parancsolat az parancsolat volt. József fel kellett tarisznyálja magukat. Máriát felültette egy kicsi szamárra. És megindultak. És mentek Názáretből Betlehem felé. Mentek át a dombocskákat. Kerülték a tavakat. És ha megfáradtak, lepihentek. Hol az út mellett, hol egy fogadóba. És ha nem még ők mentek, tudjátok meg, nagy csoda történt ebben a világban. Nem csak egy császár volt, voltak királyok, olyanok is, te, hogy még ma is el kellene bélük egy marékra való. Okos királyok voltak. És ezek között is az egyik legokosabb nem más volt, mint Gáspár király. Annyi esze volt néki, hogy mi a fejébe nem fért, azt ilyen ládikába kellett tartsa. És ő reggel, mikor megebredt, hamar megmosakodott, béfolta a reggeliét, és ment a könyves házába. Leült az aranyos székibe, vette a nagy könyveit, lapozta, olvasta, s a sok tudás szedte a fejébe. Hanem egy reggel két szarka úgy eszeveszett az ablak előtt, nem állhatta Gáspár, felszökött, a könyvet eszecsapta. Ej, ti! De hogy kinezett az ablakon, hát a szeme megkerekedett, míg a száját is eltátotta. Fenn az égen, fényes nappal, csillag ragyogott. Hí, milyen csoda! Vajon kinek a csillagja? Hamar meg kell tudja. Szaladt a könyveihez, ült le, lapozta, kutatta egyiket a más után, mint hiába. Megbúsulta magát. Éjjába vagyok én ilyen okos. Nem tudhatom, kinek a csillagja ragyogott fel. Hanem akkor kattant az eszekerek. Hát, ha én ilyen okos vagyok, ketten két ilyen okosok vagyunk, van nékem egy jó komám a mennyhárt. Ide hívom. Hívatta a katonáját. Mondta, no kicsi katonám, ülj fel a lovadra. Három hegyen, három tengeren túlról hozd ide nékem mennyhárt királyt. Mondd meg néki, olyan titkot kaptam az égen, fényes nappal csillagragyog. Kinek, minek csillagja, nem tudhassuk, jöjjön hamar. A katona ment, föl a lovás, három nap, három éjjel. Mind vágtatott, negyed nap reggelire, odaért mennyhárt király országába, ebb a palota elejbe. Megkopogtatta a nagy kaput, és lássatok csodát, maga mennyhárt király nyitott kaput. Így né. Adjon Isten felséges királyom, mondta a katona. Néked és te katonát, mi áradba vagy nálam? Engem Gáspár király küldött. Jöjjék hamar, olyan titkot kapott az égen, fényes nappal csillagragyog, és kinek minek csillagja nem tudhassa. Megvakarintotta királyi fejét, menj hát. Ez bizony nagy titok, de ne búsulj, ki tudjuk. Hamar tapsintott szót a szolgáinak. 333 tudós könyvemet, 33 aranyos sarkuládába bérakjátok. 33 szép paripára felkössétek, menjünk Gáspárhoz csillagtitkát kutatni. Megtették a könyveket a ládába, felkötték a lovakra, felültek mindalóra, mennyhárt egy szép fehérre, s mentek Gáspárhoz. Három nap, három éjjel, negyed napra megérkeztek. Éj, hogy örvendett Gáspár király, menyus komám, de jó, hogy jöttél, nezd meg, mit kaptam az éges, mutatta néki. Hát bizony mennyhártnak is megkerekedett a szeme. Eltátotta a száját. Ez ám a titok pojtás. De ne búsulj, ki tudjuk. Hamar elővették a 333 tudós könyvet. Lapozták, olvasták, egymásnak mutatták, fejüket csak rázták, ez nem az te, s vettek egy másikat.
Megolvasták mindent. És csak búsultak. Nem tudjuk meg, kinek a csillagja. Pedig jó, milyen okosok vagyunk. És akkor? Akkor menj Hartnak, kattant az eszekereke. Te, hát tudod, ki a legokosabb király a főt kerekén? Hát nem más, mint az öreg Bódizsár. Hívjuk hamar ide. Úgy is volt. Gáspár hívotta a katonáját. No, kicsi katonám, hét hegyen, hét tengeren túlról, hozd ide Bódizsár királyt. Mondnék ki, hogy olyan csillagot kaptunk az égen, fényes nappal ragyog. A katona ment, vágtatott, hét nap, hét éjjel. Nyolcadik nap reggelire odaért Bódizsárhoz. A kapuján békopogott. Kijött Bódizsár. Adjon Isten, édes fiam, mi áradban állok? Felséges királyom, engem Gáspár Menyhárt királyok küldtek, jöjjék hamar. Olyan titkot kaptak az égen, fényes nappal csillagragyog. Hát ez nagy titok, de ne búsulj, ki tudjuk. 777 tudós könyvét 77 ládába bérakatta, 77 tevére fölköttette, s ment hét nap, hét éjjel, ment Gáspáros Menyhárthoz. Ő, mikor megérkezett, örvendett a két király. Bódizsár, Bódizsár, de hol jó, hogy jöttél, ne csak mit kaptunk az égen. Hunyorgott az öreg, még a pápa szemét is feltette. Hé, ez ám a nagy titok, de ne búsuljatok, ki tudjuk. Lapozták a könyvet, egyet a más után. Fogytak a könyvek, már ebb csak egy könyv volt. Azt is megolvasták, és az utolsó lapján, olvasta Bódizsár. Halljátok, fiaim, ide van írva. És eljön a nap, felragyog a csillag. S fényes nappal is hirdeti a népeknek, hogy megszületik a királyok királya. Ez az ő csillagja. Menjünk hamar, tegyünk néki tiszteletet. Vigyünk ajándékot, mondta Gáspár. Én viszek néki egy ládika aranyat. Én, mondta Menyhárt, a királyok királya, bizonyosan szent király, viszek néki egy ládika tömjént. Én, mondta Bódizsár, aki megszületett, annak el is kell menni. Viszek néki egy ládika mirhát. És így a királyok megindultak a csillaggal, megindultak. És mentek a csillag nyomán, ki lovon, ki tevén. Hanem míg ők mentek, József és Mária megérkeztek Betlehemnek városába. Betlehemnek szélibe egy dombocska tetején megállott József a szamárkával. Nézd, Mária, ez az én városom, Betlehem. Én itt születtem, Dávid városába. Látod, milyen szép kicsi város? Szép, szép József, mondta Mária. De úgy meg vagyok fáradva, valami szállást kerítsünk hamar. Lesz itt szállás, Mária, ne búsulj! Annyi fogadó van itt. És levezette a szamárkát, és mentek Betlehembe. Mentek mindjárt az első fogadóba, bezörgetett József. Adjon Isten jó napot! Van-e szállásuk? Fogadó széttárta a kezét. Hát, az van, de mind tele van. Annyian jöttek ide beiratkozni. Számukat se tudjuk, nem tudok helyet adni. Menjetek tovább, keressetek helyet máshol. Jó Isten megáldja, mondta József, és mentek tovább. Bézörgettek egy másik fogadóba. Hely, az nem kicsi hely volt, két emeletje volt. Egy pincéje, három kamrája, és annyi szobája. A gazdája a számát se tudta. Hó, Mária, itt bizonyosan lesz hely nékünk. Bézörgetett. Kijött a fogadós. Na, mibe segítsek? Ennétek, innátok? Ennénk és innánk is, mondta József, de inkább egy kicsi szállást tudna adni, mert lássa a feleségem, hogy meg van fáradva. Ó, adnék én szállást. De annyi szobám van, s mind tele van. Néktek helyet adni nem tudok. Mentek egyik helyről a másikra, de helyet nem kaptak. Elértek Betlehem végébe az utolsó házhoz. Nagy ház volt. Nagy kapuval. Mária mondta, József, ez az utolsó ház Betlehembe, itt nem kapunk szállást, kint kell aludjunk a pusztán, a vadak között. Ne búsulj, Mária, ilyen nagy háznak csak jó gazdája lehet. És bézergetett. De az a ház a betlehemi kovácsé volt. Nagy gangos ember volt.
Kijött, s megállott a tornácba. Mit akartok? Adjon Isten jó estét! Szegény vándorok vagyunk, jöttünk beiratkozni messziről. Tudna-e szállást adni nékünk éjszakára? Felmutatott a kapu fölé a kovács. Látod-e, mi van odaírva? Nézte József. Nincs odaírva semmi. Na hát, nincs kiírva fogadó. Eltakarodjatok, s úgy bécsapta a kiskaput, még a nagy is csattant. Mi lesz vélünk, József? Kérdezte Mária. De akkor? Akkor? A kerítéslecet félrehúzta a kovácsnak a leánkája, mert volt néki egy ilyen gyönyörű szép leánkája, mint te vagy. Csak egy hibája volt a leánkának. Mikor megszületett, az úr nem nyitotta meg a szemét, és nem látott. A szemével nem, de a szívével mindent látott, és hamar ment Józsefhez, Máriához, mondta, bácsi, néni, jöjjenek, csak mutatok én egy kicsi szállást. És vezette őket, vezette egy istállóba. Itt meg tudnak pihenni, ne búsuljanak. Aztán ment vissza az édesapjához, hogy meg ne szidja. És míg József s Mária pihentek, Betlehemnek széliben nagy csoda történt. Az Úr angyala megjelent a pásztoroknak. Éppen aludtak, csak a kicsi bojtár volt ébren. Megszólalt az Úr angyala. Ne féljetek, pásztorok, örömöt hirdetek, mert ma néktek született, ki megjövendőltetett, egy szűznek méhéből, drága szent véréből, megváltó Istentek! Halle, halleluja! A kisbojtár szaladt az öregekhez. Keljetek fel! Itt az angyal, itt az angyal! Hó, te! De mire oda néztek már, nem volt? Hó, csak a szemet káprázott. Aludtak az öregek. A kicsi bojtár. De én láttam az angyalt, és akkor megint megnyílott az ég. És az angyal szólott. Ne féljetek, pásztorok! Örömöt hirdetek, mert ma néktek született, ki megjövendőltetett, egy szűznek méhéből, drága szent véréből. Megváltó Istentek, alle, alleluja! Ezt már meghallották az öregek. És ott az angyal, halljátok-e? Megszületett a megváltó Úr Jézuska. Hamar menjünk, mondta a legöregebb pásztor. Vigyünk néki ajándékot. Én viszek egy báránkát. Én mondta a másik. Viszek néki egy nagy kerek sajtot. Én mondta a harmadik. Viszek néki egy kötéstúrót, én azt szeretem a legjobban. Kicsi bojtár, mondta, én mit vigyek? Nekem semmim nincs. Elviszem néki a szívemet. És megindultak a pásztorok az angyalmondása nyomán, mentek Józsefhez, Máriához. Mutatta a csillag az utat. És mikor odaértek, az öreg bénított, és köszönt. Adjon Isten jó estét! Itt születettél a megváltó Úr Jézuska. Itt született a gyermek, mondta József. És akkor odament a legöregebb pásztor, térdet hajtott, s mondta. Drága megváltó Úr Jézus, eljöttél közénk, mert szeretsz minket. Ártatlan vagy, mint ez a kicsi bárány. Ezt hoztam néked ajándékul. Jött a másik, mondta. Térdet hajtva. Ó, drága kicsi Jézus, ragyogsz nékünk mind a nap. A napot el nem hozhattam, de nézd meg, egy ilyen nagy kerek sajtot hoztam. Bejött a harmadik, ő is letérdelt, és mondta, ó, kicsi Jézuska, eljöttél, mert szeretsz minket. Hát én elhoztam, amit legjobban szeretek. Itt van egy kötéstúró, ha te nem, majd édesanyád elrágja. És akkor bejött a kicsi bojtár, és mondta, én egyebet nem hozottam, csak a szívemet, de néked adom, Úr Jézus. És akkor nagy csengés bongás támad. Megjöttek a király, Gáspár, Menyhár, Boldizsár. Béltek, s mondta. Adjon Isten jó estét, itt született ti a királyok királya. A pásztorok hangosan bólingattak, itt a megváltócska. Akkor Gáspár oda térdelt, a jászolós mondta. Ó, királyok királya, te minden közül a legnagyobb. Eljöttünk, hogy hódoljunk néked, hoztunk néked ajándékot. Én hoztam néked egy ládik aranyat, jött Menyhárt. Ó, királyok királya! Szent király vagy te, szent uralkodásodhoz hoztam néked egy ládika tömjét. És akkor bécsoszogott Boldizsár, az öreg király, reahunyorgott a kicsi Jézusra, és nagy nyögve letérdel, és mondta, ó, királyok királya, eljöttél hozzánk, de aki ide eljött, annak el is kell mennie. Hoztam én néked egy ládika mirhát. És így imádták Betlehembe pásztorok, királyok,
a megváltó Úr Jézust, és a nagy csengés bongást meghallotta a kovácsnak vakleánya. Kiszaladott, s lássatok csodát, megnyílott a szeme, s látta a pásztorokat, angyalokat, látta a királyokat, s meglátta a megszületett megváltó Jézuskát. Szaladt Betlehembe, s kiáltotta, emberek, örvendjetek, megszületett a megváltó Úr Jézus, s felzendült az ének. És ismeritek, énekeljétek csak végig. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve mennél, lássátok, lássátok, Istennek fia, aki született, jászolban, ő lesz ennéktek, üdvözítőtök, valóban, valóban. Áldott karácsonyt kívánunk mindannyiunknak. Isten áldjon benne.